Jó reggelt, jó napot kívánok, sziasztok! Rikári vagyok a Rikári Vlog csatornáról, és a mai részben folytatódik a Retro Részek Rikárival című sorozatom, és ebben a mai részben a Tátra villamosokkal fogunk foglalkozni, méghozzá az eredeti kivitelű Tátra T5C5 típusú villamosokkal. Most, amik elmentek mögöttem, azok nem azok már a korszerűsített változatok, de kivárunk egy hagyományos, klasszik Tátrát. Ebben a Retro Részek sorozatban foglalkoztunk már az ipari csuklósokkal és a TV6000-es hannoveri villamosokkal, és ugye az a lényege ennek a sorozatnak, hogy a régebbi tömegközlekedési jármű típusokat ismerjük meg, amik Budapesten közlekednek, illetve egyelőre a budapesti tömegközlekedési járművekkel kezdtük, de a későbbiekben folytathatjuk akár más városokban, vagy akár a vasúthálózaton is. Is a hagyományos klasszik Tátra villamos, és ha megnézitek, akkor ugye a villamosnak az összes ajtaja nyílik. Mert ugye ezek a klasszik kocsik, ezek nincsenek leszállási jelzővel felszerelve, és így kénytelenek a megállóban az összes ajtajukat kinyitni. Népliget metróállomás. Végállomás. Kérjük, szálljanak le a járműről. Ezek a hagyományos klasszik Tátrák egyébként az 1-es és az 1A villamos vonalán közlekednek, és ide nézzetek, itt van a Pulcsimon a vonalhálózat, mi most itt vagyunk a Népligetnél, és ugye hát főleg az 1A vonalon, amit az előbb vettem föl, azok itt a Könyves Kálmán körút, Hungária körút, Róbert Károly körút és Árpád híd, Vörösvári út útvonalon közlekednek Óbudára, és itt van a Pulcsimon a vonalhálózat, illetve jellemző villamos típusok belehímezve a pulóveremre, ugyanis ezt a videót a Transforverse támogatta. A Transforverse egyedi mintás közlekedési témájú pulóvereket gyárt, és ez, ami most rajtam van, ez ugye a budapesti villamos hálózatot ábrázolja, és rajta vannak a főbb járműtípusok is, ugye a KAF, a Tátra, a ipari vagy KCV és a Combino. Egyébként ez egy ilyen kapucnis pulóver, tehát ilyen téli viseletnek nagyon praktikus. Itt most a reggeli órákban videózok, úgyhogy egy kicsit fázom is. Jól is jön egy ilyen meleg pulóver Rikárinak. Egyébként ezeket a pulcsikat rövidesen nagyon nagy kedvezménnyel, akár 60%-os kedvezménnyel is megvásárolhatjátok majd a Transforverse webshopjában november 29-e és december 1-e között. Úgyhogy ha szeretnétek ilyen pulóvert, akkor látogassatok el a Transforverse honlapjára www.transforverse.hu. Nem is értem, hogy miért kezdtem sapkában a videót, hogyha van ilyen jó kapucnim is.
Kilastjuk a futárból, megérkezett a Tatra típus legelső budapesti darabja, a 4000-es pályaszámú. Ez érkezett legelőször Budapestre 1978-ban. Közben az 1A viszonylaton beérkezett egy újabb klasszik Tatra. Akkor most utazzunk is egyet a klasszik Tátrával. Ugye véget ért a reggeli csúcsforgalom, így az egyen közlekedő kocsik azok már kiálltak a forgalomból. Ilyenkor most délelőttre csak ez az egy marad bent, de ez pont ez a szerelvény tartalmazza a prototípus járművet is. Úgyhogy ezzel csinálunk most egy kört Kelenföldig. Ezt a T5C5 típust egyébként a CKD Tatra gyár gyártotta 1977 és 84 között Budapest részére. Ez a típusváltozat, ez csak Budapesten közlekedik, és egyébként azt tette szükségessé a típus létrejöttét, hogy a magyar ipar nem volt képes megfelelő mennyiségű járművet gyártani. Korábban ugye, illetve ebben az időben még a ganciparikat is gyártották, ugye a 70-es évek végéig, de egyszerűen nem volt gyártási kapacitás, és a KGST piacon, a szocialista piacon kerestek lehetőséget, és ugye a CKD Tatra volt a legnagyobb gyártó, amely villamos kocsikat gyártott ebben az időben. A CKD egyébként egy nagy múltú cseh, vagyis hát akkor, amikor létrejött, akkor csehszlovák gépipari cég. A rövidítés pontosan, ezt olvasnom kell, mert nem tudom fejből elmondani, Českomoravská Kolben Danek, egy nagy gépipari cég 1927-ben jött létre az akkori Csehszlovákiában, és több korábbi cég, gépipari vállalat egybeolvadásából alkották meg. Ezek között voltak mezőgazdasági gépgyárak, volt energetikai gépgyár, és volt közte természetesen járműgyár is, és hát tulajdonképpen Közép-Európa egyik legnagyobb ilyen gépgyárává vált. CKD-t a második világháború után egyébként CKD Stalingrádnak is hívták, ugye akkoriban divat volt ilyen különböző sztalinista, meg kommunista elnevezéseket adni, akár vállalatoknak is. Egyébként végül 1963-ban beolvadt a cégbe a
Vagonka Tátra Smihov cég is, és így lett a cég elnevezése CKD Tátra, és hát ezek a villamosok is erről kapták a nevüket. A cég ezen elnevezése pedig ugye nyilvánvalóan a Tátra hegység nevéből származik. Egyébként a Tátra villamosok gyártása az 1940-es évek végére nyúlik vissza. Akkor vásároltak meg egy amerikai licenszet, és ez alapján kezdtek 1952-től villamosokat gyártani. Először a T1-es típus családot, ebből néhány száz darab készült, majd a 60-as években a T2-es járműcsaládot, ez sem volt egy túl nagy széria, majd pedig következett a 60-as évektől a T3-as, ezek a klasszik gömbölyű tátrák, néhány városban Európában még a mai napig is közlekedik belőlük néhány példány. Ezeket egészen a rendszerváltásig gyártották, és ez volt tulajdonképpen a Tátra gyárnak a sláger terméke és a legsikeresebb terméke. Ebből csaknem 14 000 darab készült, főleg Közép- és Kelet-Európában, illetve szovjet országokba közlekedtek. Hozzánk is eljutottak egyébként a 70-es évek közepén ezek a gömbölyű tátrák, próba üzemként szóló és csuklós motorkocsikat próbáztak Budapesten, amikor ugye szóba került, hogy a Tátra gyártól vásárol Budapest villamosokat, de végül egy új, kifejezetten Budapestre tervezett típus kifejlesztése mellett döntöttek. Az első két kocsi egyébként a prototípus szerelvény, ami a mi szerelvényünknek az első kocsia is, az egyik, ezek közül való. Az Prágában közlekedett először, ott futotta a próbaköreit, pályaszáma is az ottani rendszerbe lett besorolva, 8011-8012-es számon készült az a két kocsi, és a sikeres próbák után és a szériagyártás, a sorozatgyártás elhatározása után Budapestre hozták ezt a két kocsit, és megkezdték a sorozatgyártást. Budapesten a 4000-es számcsoportba kerültek ezek a villamosok, és ugye a 4000-es és 4001-es lett a prototípus kocsi. Mint mondtam, a szerelvényünknek az első kocsi, amivel most utazunk, az a 4000-es kocsi, tehát a legelső budapesti Tátra villamos. Amúgy elég nagy csomagokban érkeztek ezek a villamosok, két nagy csomagban. Egyrészt 1980-ban 170 kocsi érkezett, majd 1984-ben még 150, így a prototípus kocsikkal együtt összesen 322 darab készült Budapestre, és ezek tulajdonképpen a mai napig megvannak és közlekednek. Kettő közülük balesetes lett, és ebből később tanuló kocsit alakítottak ki, de tulajdonképpen az összes kocsi rendelkezésre áll jelen pillanatban még, és hát várhatóan az új alacsonypadlós, ugye az lehívott opció kapcsán érkező kapok, hosszú kapok kapcsán lesznek a klasszik tátrák, ezek a régi tátrák kiselejtezve, és nem fognak közlekedni a budapesti utakon, illetve részben fognak közlekedni, hiszen néhány kocsi az eredeti állapotúak közül ki van jelölve múzeumi megőrzésre, és azok nem lesznek leselejtezve. Páspark metróállomás. És akkor most már is közeledünk a végállomás felé, és eléggé üres a villamos, alig vagyunk. Azért tudunk csinálni egy kis room tourt. Ugye a klasszik Tátra vezetőállás fülke, és ezekkel a szürke kapaszkodókkal voltak szerelve a villamosok eredetileg. Ugye 2+1-es üléselrendezés, látszólag egyirányúak a kocsik, de tulajdonképpen valójában kétirányúak, de vezetőállás ugye minden kocsiban csak az egyik oldalon van, hiszen jellemzően csatolva közlekednek.
A klasszik kocsikhoz passzolóan, ezeken még a megymagozós, mechanikus jegylyukasztók vannak. Annyi változtatás viszont történt ezeken a kocsikon, hogy felszerelték őket kijelzővel, ilyen foglyemszerű, nem foglyemszerű, ez ledes kijelző. Itt ki is írja a kijelző a végállomást. Leszállunk itt akkor a villamosról, és folytatjuk a sztorizást, a story time-ot. Legutóbb, amikor itt a kelenföldi vasútállomásnál körbetekintőztünk, akkor feladtam feladványként, hogy számoljuk meg itt a villamos végállomásnak a kitérőit, váltóit. Úgyhogy most akkor nézzük meg a megfejtést. Most itt együtt meg fogjuk számolni. Ugye itt ezen a vágánykapcsolat kezdetén van 3 egyszerű kitérő és egy angol, egy átszelési kitérő. Közben érkezik a KAF, beáll a felszállóhelyre. És itt tovább haladunk óvatosan, úgyhogy közben ne üssön el minket a villamos. Ugye itt hagytuk abba a számolást az átszelési kitérőnél. Ugye a vágánykeresztezések azok ugye nem számítanak bele, közben érkezik a villamosunk, ez itt hát meg szokott történni ez a mozgás, mert hogy ugye a délelőtti órákra félreáll, kétrészes számot teljesít, és ez a miénk, igen, ezzel érkeztünk. Ugye a 4000-es kocsi, az első példány, ugye annó a prototípus volt, és ennek a mozgásnak a felvétele után tovább számoljuk a váltókat. Ugye onnan, ahonnan kiállt a mi szerelvényünk, kiágazik egy váltó, tehát az a 4., a keresztezést nem számoljuk, az 5., ahol ez visszaágazik, és még ott a szélső 2 vágányon, ahol az a másik, az a korszerűsített Tátra áll, ott még 4 váltó, 4 kitérő található, egy klasszikus Hosenträger. Úgyhogy azt tippelt jól, aki azt mondta, hogy 10 kitérő található a végállomáson, ebből ugye 9 egyszerű és 1 átszelési kitérő, tehát 9 normál és 1 angol váltó található. Úgyhogy nem tudom, hogy volt-e nyertes, ezt majd vissza fogom nézni, de ha volt, akkor gratulálok a nyertesnek. Egyébként érdekesség, hogy először, amikor megérkeztek a Tátra villamosok, akkor Budára az 59-es vonalára kerültek, és ott úgy közlekedtek korábban, ha jól emlékszem, ha jól tudom, ezreseket, tehát ilyen
ilyen régi kocsikat váltottak, és úgy közlekedtek, hogy csúcsidőben össze volt két kocsi csatolva, méghozzá úgy, hogy mind a kettőnek előre volt a vezetőállása. Ugye az 59-esnek akkoriban is mind a két végén hurokvágány volt megtalálható, és a csúcsidő végén ezeket szétkapcsolták, néhány kocsi bement a kocsi színbe, és a délelőtt egy kocsival közlekedtek. Délután, amikor jött az újabb csúcsidő, akkor pedig újra összecsatolták őket, akkor már a ma megszokott módon, hogy két irányba volt a vezetőállás. Ez rövid ideig zajlott így, mert nem volt túl praktikus, meg balesetek is bekövetkeztek belőle, és végül azóta már csak csatolva közlekednek a Tátra villamosok, egyébként ugye 2-es és 3-as csatolással, természetesen itt az 1-esen, itt a nagy utasforgalomra való tekintettel, itt 3-as Tátrák közlekednek, mármint hogy 3 kocsi van összekapcsolva. Egyébként műszakilag lehetne belőlük 4-et is összekapcsolni, de ez már nem szokás, és ilyen gyakorlatilag üzemszerűen, tehát forgalomban nem történt. 3 vagy 4 Tátra kocsi összekapcsolása amúgy már egy 60 méteres szerelvényt alkotna, ami már a megálló hosszokat meghaladná. Egy kicsit a típusjelölésről, ugye a Tátra villamosoknak a T betű utáni számai, azok tulajdonképpen a típus család különböző generációit jelentik. Ugye a T1-es, 2-es, 3-as, ugye a különböző generációk, és utána fölgyorsultak a dolgok, hamar lett T4-es és T5-ös is, sőt tulajdonképpen párhuzamosan gyártották ezeket, mint mondtam, a T3-ast azt majdnem a rendszerváltásig gyártották. A budapesti az ugye az 5-ös generáció lett, T5C5, ebben a T a Tátrát, az 5 ugye ezt az előbb ecsetelt generációszámot jelenti, a C a kétirányú jelölése, tehát hogy tulajdonképpen a kocsi kétirányú, bár ugye vezetőállása, mint mondtuk, csak egy van kocsinként, és az 5, az utolsó 5-ös, az pedig a kocsiszekrény szélességét jelenti, ugye 2500 mm szélesek ezek a kocsik, és akkor mindjárt beszéljünk arról is, hogy annak idején, amikor ezek a kocsik érkeztek, akkor ezek nagyon szélesnek számítottak, ugye a korábbi villamosok, az iparik és az UV-k, azok csak 2400 mm szélesek, tehát 100 mm, azaz 10 cm különbség van köztük, és bizony sok helyen a pályákat át kellett építeni ahhoz, hogy a Tátrák tudjanak rajtuk közlekedni. Egyébként ma már teljesen általános ez a 2500 mm-es szélességű villamoskocsik, teljesen általánosak, sőt például Miskolcon a Skoda villamosok még ennél is 15 cm-rel szélesebbek, 2650 mm-esek, ezért van az, hogy az az érzetünk a miskolci villamosban, hogy sokkal tágasabbak azok a villamosok, tehát ha mondjuk főleg egy iparihoz képest nézzük, egy ipari csuklóshoz képest, akkor egy sokkal tágasabb kocsiban utazhatunk ott. Hát ez a Tátra villamos, ez tulajdonképpen a kettő között van, és ez egy azóta elterjedt nemzetközi szabvány. Hát a régi villamos kocsik azok sokkal keskenyebbek voltak. Ugye a régi időkben, amikor még az autóbusz nem volt annyira elterjedt, akkor elég keskeny kis utcákban is közlekedtek villamosok, egyébként Budapesten is, a belvárosban, és hát ennek megfelelő volt a járművek szélessége. Aztán később ugye a nagyobb kapacitás igény, a nagyobb befogadó képesség igénye tette szükségessé azt, hogy szélesebbek legyenek a villamosok. Ezek a villamosok egyébként még kontaktoros vezérlésűek,
Hát abban az időben még ez teljesen általános volt, de nem sokkal ezután, illetve abban az időben már elérhető volt a tirisztoros, a szaggatós vezérlés is. Hát akkor még ezeken nem alkalmazták, egyébként későbbi Tátra villamosokon már ilyen elektronikus tirisztoros vezérlésű kocsikat gyártottak. Minden esetre akkor ezt viszonylag gazdaságosan lehetett gyártani, és az a technológia még eléggé gyerekcipőben járt. Egyébként később ezeket a Tátra villamosokat itt Budapesten korszerűsítették a 2000-es évektől kezdődően, és gyakorlatilag 20 kocsi kivételével mindegyik Tátra villamos átesett több ütemben ezeken a korszerűsítéseken. Van olyan is közöttük, amin kétszer is végeztek módosítást. Elvégre ez a típus, ezek a kocsik már 40-45 évesek, úgyhogy rájuk fért ez a kis ráncfelvarrás. A korszerűsített kocsik egyébként részben belső térben is megújultak, de egyébként a vezérlésük is megújult, elektronikus vezérlést kaptak, és képesek a hálózatba való visszatáplálásra is, és ezzel gazdaságosabbá vált az üzemük. Mint mondtam, a klasszik Tátrákból, az eredeti állapotú Tátrákból, amin csak kisebb módosításokat végeztek, mint például a kijelzők felszerelése, ezekből 20 darab van, 2 a tanulókocsi, és 18 darabból 6 szerelvényt tudnak összeállítani, és ebből egyébként hétköznapokon 5-öt szoktak kiadni ide az 1-es, és főleg inkább az 1A vonalára. Hát ma én csak 3-at láttam, de aztán kiderült, hogy a futár nem mutatott mindent, mert később megjelent egy 4. is. Minden esetre tudtam nektek spottolni klasszik Tátra villamosokat. Egyébként, ha szeretnétek ezekkel utazni, ezt hétköznap tehetitek meg itt az 1-es 1A vonalon és csúcsidőben, tehát vagy korán kell kelnetek reggel, még munka, illetve suli előtt, vagy a délutáni órákban lehet velük leginkább találkozni. Még annyit a Tátra villamosokról, hogy ugye korábban az volt a divat, illetve hát régebbi kocsiknál, például az iparinál még most is úgy van, hogy a villamosnak csak egy fényszórója volt, és a Tátra villamosok is így készültek. Ez a T5C5, a Budapestre készült Tátra volt az első, ami dupla lámpás volt. A Tátra villamosok menetkapcsolója jellemzően pedálos volt, de mivel Budapesten ez szokatlan volt, ezért ezt a típust, amit Budapestre gyártottak, ezt kézi, ilyen kis karos menetszabályozóval szerelték fel. Pedig, hogy mindent elmeséltem, amit eltudtam. A műszaki részletekben nem megyek bele, mert ahhoz kevésbé értek. Szóval most, hogy mindent elmeséltem, amit eltudtam és elszerettem volna, felszállunk erre a Tátra villamosra, méghozzá egy korszerűsített példányra, amit ugye az egyedi ajtónyitó gombbal tudjuk magunknak kinyitni az ajtót. Felszállunk és elindulunk hazafelé, és én ezzel meg is köszönöm a figyelmeteket, és ne feledjétek el, hogy Ricard a Transforverse öltözteti, ugye ilyen jópofa közlekedési tematikájú pulcsikat tudtok megrendelni a www.transforverse.hu oldalon. November 29-e és december 1-e között a Black Friday akcióban akár 60%-kal olcsóbban is. Közben indul a Tátra, én tartok hazafelé, és ezzel megköszönöm a figyelmeteket. Rikári voltam Budapestről, tartsatok velem legközelebb is, sziasztok! Csüssz! Következő megálló a Bártfai utca.
De ezt már nem közvetítem.